A táto stratégia má tri také základné piliere. Súčasťou tohto piliera je aj zapájanie našich zamestnancov, zapájanie našich komunít a pomáhanie vlastne komunitám, v ktorých pôsobíme. A tu má program Tu sme doma veľmi dôležité miesto. So that's why we are here today, particularly on Heineken Cares. Ogyalla lakói 2012-ben sem maradnak azon lehetőség nélkül, hogy a Heineken Szlovákia RT támogatási programjában való részvétellel szebbé varázsolják városunkat. A 4. évfolyam meghirdetésére február 9-én csütörtökön a kastélyban került sor. A meghirdetésen mindenki részt vett, akinek ehhez a programhoz hozzászólni valója van. A Heineken Szlovákia főigazgatónője, Dór Plantega elégedettségét fejezte ki az előző évfolyamok lefolyásával, a város és főleg lakóinak hozzáállásával kapcsolatban. Az Itt vagyunk otthon felkavarta a város életének állóvizeit, megmozgatta az önkénteseket, akik örömmel járultak hozzá lakóhelyük szépítéséhez. Nem felejtett el említést tenni a cég alkalmazottainak számának növekedéséről sem, akik bekapcsolódnak a projektek megvalósításába. Végül átadta az Itt vagyunk otthon 4. évfolyamának megnyitására szolgáló kulcsot szimbolizáló kolást Zemkó Margit polgármester asszonynak. Takže je to taká pripomienka tých úspešných 3 ročníkov a Dór pevne verí, že si to nájde. Lubica Lahka, a Nyitrai Közösségi Alapítvány elnöke elmondott mindent, ami fontos és érdemes tudni az Itt vagyunk otthonról. Az alapítvány feladata segíteni minden támogatottat a tervük megvalósításában, hogy az a legnagyobb hasznot hozza. Idén is, ahogy eddig, 33 000 eurót fordítanak támogatásra. Az érdekeltek jelentkezésüket legkésőbb április 30-áig adhatják be. Idén a következő fejlesztésekre helyeződik a hangsúly. Az egészségvédelme és támogatása, a drogfüggők gyógyulásának segítése, a mozgáskultúra fejlesztése, szociális segélynyújtás, kulturális értékek őrzése, művelődés támogatása, emberi jogok és természetesen az életkörnyezet védelme. Az előző évek nyertesei is eljöttek, hogy megosszák tapasztalataikat. Fazekas Attila, a Ló és Western Barátok Polgári Társulás nevében elmesélte a rendhagyó kenyeres kemence történetét, Réczka Adrianna pedig az Ógyalla monográfiájáról beszélt. Azoknak, akik a város fejlesztésére szánják el magukat, még egyszer összefoglaljuk a lényeget. A maximum 3300 eurós támogatásért április 20-áig lehet folyamodni. Szaktanácsadással és részletes információkkal szolgál a Nyitrai Közösségi Alapítvány. Elérhetőségük és az Itt vagyunk otthon kiírása a www.nkn.sk oldalon található. Televízne vysielanie je súčasťou projektu pod názvom Informáciou cez hranicu v prihraničnom regióne Pons-Danubí, Crossing Borders by Information in the Pons-Danubí Border Region, ktorý sa realizuje v rámci programu cezhraničnej spolupráce Maďarská republika, Slovenská republika. Az elkészült műsor az információval a határon át a Pons-Danubí régióban Crossing Borders by Information in the Pons-Danubí Border Region című projekt részeként a Magyarország-Szlovákia határon átnyúló együttműködési program támogatásában valósul meg.